Sok szeretettel üdvözöllek ismét. Néhányatok kérdezték már személyesen tőlem, hogy mikor lesz a következő videó. Hát elérkezett ez is. Gondolkodtam, hogy mi legyen a téma. Arra gondoltam, hogy mostanában elég sok könyvmolyos YouTube videókat nézek, és ennek kapcsán osztanám meg veletek ez év, fél év eddigi olvasmányait magyarul mondva. Közben keresem a szavaimat. Valahol nem is tudom, hogy csinálják a könyvmolyok, hogy heti 3, 6, 9, 12, 18, 21 könyvet is el tudnak olvasni. Le a kalappal előttük. Én nem. Annak ellenére, hogy olvasó ember vagyok, én is szeretek olvasni, de nem tartozom annyira a könyvmolyok társaságába, mert dolgozó emberként mindig van időm, kedvem olvasni. Hát akkor kezdjünk is bele. Ez év első könyvét, amit elolvastam, Tibet mítoszok és legendák című gyermekkötet, mert gyermek részlegen volt ez egy könyvtárba, sajnos kiselejtezték, meg is mondom, hogy mikor. Ezt kiselejtezték, ugye 97-es könyvről beszélünk, és 2022. 7. hó 8-án bele van írva, hogy selejtezve, ... városi könyvtár. Hát szomorú, szép könyv. Gyerekeknek mindenképpen ajánlom, de felnőtteknek is. Aztán én beleszaladtam egy olyan könyvbe, amit már régen el akartam olvasni, de amikor megtaláltam, nagy lendülettel, hévvel kezdtem el olvasni, és nem tudom, ti hogy vagytok vele, nyugodtan írjátok meg a komment szekcióba. Belebuktam Stendhal Vörös és Fekete című világirodalom remekei sorozat kötetébe, és nem akarok nektek hazudni, a feléig se jutottam el. Nem adta vissza azt a feelinget, azt a nézőpontot, amit én képviselek, vagy amit én látok a világban. Valahogy belebuktam. De nyugodtan írjátok meg, hogyha ti is buktatok el már könyvbe. Ugye leesik. Na, itt vagyok. Következő könyv, amit olvastam, és nem akarok nektek hazudni, március-április környékében, Galli, azt hiszi Szent Ferenc című olasz szerzőtől írt kötete, Mario Vongali olasz írótól, Szent Ferenc mennyegzője, azt hiszi Szent Ferenc megjövő. Nagyon jól leírja az író, hogyan látja azt hiszi Szent Ferenc életét, az ő munkásságát. Nagyon ajánlom mindenkinek. Remélem könyvtárban valahol még meglelegszik. Következő könyv, amit elolvastam kétszer is, az nem más, mint Faustina Kowalska Napló című gyönyörű szép naplója.
Elsősorban katolikusoknak, valláskedvelőknek, a misztika iránt érdeklődőknek ajánlok. Nem mondom, hogy könnyű könyv, de az se, hogy nehéz. Aki jártas a vallásokban, annak azért olvasmányos egy könyv lesz, és nagyon ajánlom, mert sok embernek odaadnám ezt a könyvet, nagyon sok embernek. Nagyon megtanít az alázatosságra. Hogyan legyünk alázatosak a munkában, a munkához való viszonyunk, az életben bármihez. Ez azt mutatja ez a könyv számomra, hogy az életben mindenhez alázat kell. A szó jó értelmével. Tehát csak ajánlani tudom. És amit nem régen tettem le napokba, és 2,5 hét alatt elolvastam, de lehet, hogy még elolvasom, nem tudom még, mikor milyen hangulatom lesz. Nem más, mint Németh László utolsó széttekintés című posztumusz kiadása. Németh László halála után adták ki 1980-ba. Ebben életrajzi írások, esszék, drámák, műhelyvallomások vannak, és interjúkötet is benne van, drámái annyira nem tetszettek, bevallom gerincesen, a többi viszont le a kalappal. Nem szoktam osztályozni a könyveket, de mint a filmeknél, ez az egyik ismerősöm nagyon szerette osztályozni a filmeket is. Valahonnan onnan vettem át, hogy ez a könyv 10-ből 9-est. 10-ből 10-es könyvet még nem olvastam életemben. Én már közelebb vagyok a 500. életévemhez, mint a 400-hoz. Na mindegy. Hát ezeket a könyveket olvastam, és nagyon-nagyon kíváncsi lennék, egy olyan kérdést feltennék elsősorban a könyvmolyokhoz, hogy ti könyvmolyok, mert sok ilyen könyvmolyos videót láttam is, egy-két kivételével, de mindegyiknek szinte egy könyvtár van a szobájában. Azt a kérdést tenném fel néktek, milyen tisztelt könyvmolyok, hogy ti a könyveket gyűjtitek, vagy csak úgy el van a szobátokban, vagy lakásotokban az a könyv. Én úgy vagyok a könyvekkel, megosztom ezt veletek. Életemben már 4-szer volt ilyen, hogy azokat a könyveket tartom meg, amire tudom, érzem legbelül, hogy ezt még el fogom olvasni. A többit azt küldöm tovább. Így ezek közül, a könyvek közül is a Faustina Kowalska című könyvet tudom, hogy életem folyamán még el fogom olvasni, illetve Németh László utolsó széttekintés című könyvét, amit lehet, hogy napok múlva újra meg kell kezdem, nem biztos. Majd meglátjuk. Most abban a stádiumban vagyok, ebbe a pillanatban, hogy nem tudom, hogy még elfolytassam az olvasást, mert na visszatérve a könyvmolyokra, tehát akkor ti, drága könyvmolyok, ti csak gyűjtitek és el se olvassátok többször azokat a könyveket? Mert kérdeztem egy-két könyvmolyt, hogy minden hónapban 3, 6, 9, stb. Könyvet is ajánlok kedves nézőnek, és természetesen mindet el is olvassa. És tudja ajánlani. És alig várja, és felfalja a könyvet.
Hát én a könyvtárakkal és a könyvesboltokkal vagyok így. Hogyha én beszabadulok egy könyvtárba, egy könyvesboltba, libribe, szoktam olyat csinálni, utoljára már egyik barátommal csináltam olyat, hogy egy ilyen könyvmaraton, könyvboltos maraton, hogy nyitástól zárásig ott voltam, és nézegettem a könyveket, olvasgattam. Persze a könyvkiadóknak, vagy hát a könyvárosoknak már igen szemet szúrhattam, de talán októberében, mikor majd újra szabadságon leszek, akkor majd tervezek majd egy ilyen napot, hogy egy könyvtárba vagy egy könyvesboltba beszabadulok, és akkor nyitástól zárásig benn leszek, és falom a könyveket. Én az az ember vagyok, aki válogatja a könyveket. Válogatom a könyveket, hogy mit olvassak el, és mit ne. Tehát nálam a romantikus könyvekből szegény édesanyám, nyugodjék békébe, imádta, falta a romantikus regényeket. Meg volt neki a Tiffany, a Júlia összes, Danielle Steele összes, és még a könyvtárakból is szinte az összes romantikus könyvet kiolvasta. Jó, volt egy-kettő, ami azt mondta, hogy ezt vidd vissza hozzá másikat. De ez nagyon ritka volt. Tehát visszatérve, én a 4. periódusomat követem ebbe az életbe, hogy válogatom a könyveimet. Tehát azok vannak a polcomon, azok a könyvek, amikről tudom, hogy szükségem van rá, hasznosak. Ilyen az egyetemi tankönyv is. Nem jártam egyetemre, a retorikaról szóló egyetemi könyv, ami tényleg egy-két fejezet kivételével 10-ből 10-es, amit ritkán szoktam adni, és sokat tanulhatunk belőle. Kis herceg. Danielle Steele Hulló csillagom, azt tervezem még olvasni életem folyamán, de úgy vagyok vele, hogy ez igen depressziós egy könyv. Akkor az Éjszaka doktora című, most bocsánat, puskázok, nézve a könyvtáramat. Az Éjszaka doktora című könyvet, az félig tetszett, félig nem, de az még határeset, hogy megtartom, vagy nem. Petőfi összesben mindig belelapozogatok, valamikor versekhez van kedvem. Bevallom gerincesen versekkel kapcsolatban, hogy József Attila, Ady Endre nem adják meg nekem azt a világot, amit József Attila, vagy Petőfi Sándor atyába táncol. Így van, kicsi barátomtól tanultam ezt is. Amit még évente szoktam olvasni, az a Boldog Karácsony Miki Egér társaságában, az kiskorom óta szinte minden évben, minden karácsonyán elolvasom. Nagyon szép könyv. Amit még megtartottam, az a Pújji a Kína utolsó császára voltam című könyve. Ez a Napló utolsó széttekintés című könyve. És még idén tervezem, itt leírtam magamnak, és Gyula Puszták népe. Beleolvastam egy olvasmánynaplóba át. Határeset, hogy még ezt megveszem. De amit várok már, amit most rendeltem meg, mielőtt elkészítettem ezt a videót, az egy Nobel-díjas írótól van, Kazuro Ishiguro, remélem jól ejtette a nevét a művész úrnak, az írónak, Ne engedj el című könyvét már várom, nagyon dicsérik,
nagyon drága, én nekem végül is. Úgy vagyok a könyvek árával, hogy hát, az se jó, ha túl olcsó, az se jó, ha túl drága. Mert például félretettem a jövőre, talán, hogy karácsonyra megajándékozom magamat miért akartam kimondani melyik könyvet. Pedig van róla, nem jut eszembe, bocsánat, elnézést mindenkitől, na mindegy. Az is ilyen 7500 forintos könyv. Mi kerül 7500 forintba egy könyvben? Néztem az árakat egy hónapja a könyvesboltban, mert volt egy kis időm, egy órában voltam azért a Libribe, és nézegettem az árakat, és csak nyeldestem. Ugye, aki bérgarantált, vagy garantált bérminimum felett valamennyivel keres, az azért tehát aki a könyvmolyok, azok le a kalappa, hogy szinte majdnem minden hónapban 3-5 könyvet lenyelnek, megvesznek. Na, hát ennyi lett volna ez a kis szösszenet, ez a kis videóm. Következő videóm az valószínűleg Krakóból fog megjelenni, ugyanis szeptember 2-től 6-áig Krakóba tervezek utazni, ha minden úgy alakul, Isten is úgy akarja. 2018-ban voltam már ott, és nekem nagyon, de nagyon megfogott Krakó. Főleg az óváros, hát az én világom. A régi kolostorok, ahol be lehet menni csak úgy, ott sétálgatnak az apácák, a szerzetesek, és jó, van persze olyan részleg, ahol mi el van tőlük zárva, de szinte mindegyik nyitott volt. És annyira könyvtárokba beszabadulhattam is. Na mindegy, visszavágyok mindenképpen Krakóba. Ha Isten is úgy akarja, akkor szeptemberben. Szeptemberben már Krakóból jelentkezek. Addig is nagyon vigyázzatok egymásra, jók legyetek, jó egészséget mindenkinek. Sziasztok!